A mai napon egy belső utazáson veszünk részt. Eljutunk Katmandu legszentebb és leginkább felkavaró helyére, ahol a mai napig teljesen nyilvánosan égetik a halottakat. De mielőtt megérkeznénk a mágiákhoz, végigmegyünk egy teljes tisztulási folyamaton. Először a táncosokkal elűzzük a rossz szellemeket, majd ellátogatunk a legenda szerint önmagától ragyogott szent hegyre, a Swayambunatha Stupához. Végül pedig egy száduval, egy mindenföldi javat feladó szent emberrel megáldatjuk magunkat. Csak így, ezen a spirituális úton keresztül lehet megérteni a teljes nepáli valóságot. Egy másik hotelba. Ennek nagyon jó értékelése volt, ez volt a top 1-es hotel, a top 1 a 4 csillagosok közül. És azért is döntöttünk úgy, hogy végül átjövünk egy másik hotelba, mert az előzővel nem voltunk annyira megelégedve, annak ellenére, hogy annak is tök jó értékelése volt. És még van egy ilyen kis belső udvar is, hogy nem úgy, mint az előző hotelnál, hogy az utcára nyílik rögtön, hanem van egy hosszú belső udvar, ahol föl tud hajtani az autó, és akkor itt van egy ilyen szép kert. Nekem ez nagyon tetszik, olyan nyugodt, hogy így a városban vagy, de mégsem azt érzed, hogy a városban vagy, hanem olyan, mintha a természetben lennél. Oda nézzetek! Azt a mindenit. Erre is jó a nepáli helikopter. Hát erre is jó, nagyon meg van pakolva. Láttuk már ezeket a maszkokat így kiaggatva így üzletekre. Ezeket a maszkokat ilyen rituális táncokon szokták az emberek így magukra ölteni. A maszkok általában rosszat, démonit ábrázolnak, és nem azért, hogy ezeket megidézzék, hanem hogy pont ellenkezőleg elűzzék, ilyen táncok alkalmával szokták ezt felvenni, és akkor ebben táncolnak, és adnak számunkra egy ilyen érdekes és izgalmas rituálét, táncot elő. This festival don't mix. Okay. Big festival today. Okay, Yeah, Aswan that's what Bazaar. they are, Okay. Aswan Bazaar in a very famous festival. Okay, thank you so we much. Newari culture. 12 masks. There are 12 people. It's a Narsinga. This is a Narsinga, Kali, Durga, Kali, Ganesh, Shiva, God. It's really interesting for us. Ezek istenek. Yeah. Igen. Nagyon sok antik dolog van ebben az üzletben. A bácsi ugye elmondta, hogy 60 évvel ezelőtt indították ezt az üzletet, még az ő apukája, és azóta is családi vállalkozás ez. Yes. Okay, thank you so much. Thank you. Na, ez az a cukrászda, ahol voltunk tegnap. 3 emeletes. Bőven van hely, úgyhogy ide jöhettek, nyugodtan próbáljátok ki, ha itt jártok. És nem szeretnétek ilyen kétes helyeken enni. Viszi ott valaki az árut elől, a biciklin, és itt most nagy fennforgások vannak. Itt parkolnak a nepáli helikopterek, ezekkel szokták szállítgatni A-ból B-be az embereket szépen. Nagyon jól szoktak haladni. Megállítják a forgalmat sokszor, kaotikusabbá teszik a várost. Közben most megint találtunk itt egy akciót, megint itt táncolnak, meg hangoskodnak, úgyhogy ezt most megnézzük gyorsan. Tök véletlenül tértünk be ebbe az utcába. Csinálják itt a cirkuszt, és szerintem ők lesznek azok, akiknek az eseményére majd 2-kor megyünk. Nagyon hangos ilyen dobolás van, és hát fogják majd pörgetni ott azt az esernyőt ott elől, és akkor azt az emelvényt fogják vinni. Gyülekeznek itt az emberek, és akkor meg fogjuk nézni, hogy mit csinálnak. Nézd már, pörgetik az esernyőt. Igen, azt akarják, hogy a rossz az ugye felszálljon az égbe, és ezért pörgetik, ezért van az a rituálé.
Gyertek, itt bele lehet nézni, itt ebbe a kis szentélybe, ahova a felajánlásaikat teszik meg az emberek. Nézzétek meg, hogy mennyi minden van ott. Virágok, ételek. Ezek az úgynevezett ilyen spirituális felvonulások vagy jakrák, ezek eléggé spontánnak tűnnek így Katmandu szerte, különböző vallási csoportok szoktak így fölvonulni itt a városba, nagyon sokszor lehet őket látni. Itt pihennek a kóborkutyák. Nem csak 3 van itt, hanem több. És szerintem őnekik is jó, hogy sokszor így az utcán ki van téve ilyen felajánlás a szellemeknek, meg az isteneknek, hogy ne zargassák az embereket. Csak így egyszerűen kiteszik a földre. És ezt meg szokták enni a galambok, meg a kóborkutyák. Nézzétek a motorokon, hát általánosságban rátesznek ilyen ütközőt. Ez azért van, mert hát viszonylag vadul közlekednek. Őnek is ott van, a másik motornak is. Sokszor azért tényleg egymásnak is mennek ezek a motorok, és azért jó az ütköző, hogy ne sérüljön meg az embernek a lába, vagy valamilyen. Itt van. Ide kell majd visszajönnünk, ez itt a Assam Bazar. Itt lesz majd a buli, és úgy látom, hogy már most gyülekeznek. Rengeteg motor van itt, és oda néz, hogy viszi mögötted. Állj félre! Ott a fején, a fejére van rákötve. Úristen! És akkor közben ide is értünk a célállomásunkhoz. Ez az a világító, vagy ez milyen? Nem világító torony. Úgy néz ki, mint egy világító torony, de nem világító torony ez. Katmandunak az egyik legismertebb kilátótornya, ami úgy néz ki, mint egy világító torony, egészen modernen és újnak tűnik, hiszen kicsivel több mint 10 éve összeomlott és újjáépítették. A 2015-ös földrengésben is megsemmisült, de nem csak abban, hanem az 1934-esben is, szóval többször megsemmisült már, de mindig újraépítik a nepáli, illetve a katmandui emberek. 60 méternél egy picivel magasabb az épület, és fel is lehet menni. Viszonylag jó kilátás van Katmandura, és körbe lehet nézni, egy panorámás fotót tudtok ott készíteni. Közben itt vagyunk a torony mellett, és hát észrevettem egy ilyen nem szokványos látványt, és eléggé bűz is van, hogy kecskefejek meg kecskelábak vannak itt ebbe a boltba, vagy nem tudom minek nevezzem itt kitéve, és akkor azokat lehet megvásárolni. Hát ilyet se láttam még. Picit morbid volt, de szerintem ők nem nepáliak voltak. Itt is úgy vannak a jegyárak, mint az összes többi ilyen látványosságnál, hogy az indiaiaknak, illetve a nepáliaknak 500 rúpia, az összes többi külföldinek pedig 1000. És hogyha már ide eljöttünk, akkor meg tudjuk mutatni a buszokat. Ilyenekkel közlekednek a helyiek, szerintem városon belül. Vannak ilyen kisebbek, készpénzzel lehet fizetni. És aki azt gondolná, hogy Nepálban nincsenek bevásárlóközpontok, hát az téved, mert itt is vannak. És most bemegyünk, de csak azért, mert WC-re kell menni. Ez egy teljesen más világ. Az utcai káosz után ez egy ilyen kis, nem is tudom, nyugalomszigete, ha lehet úgy mondani. Itt vagyunk most az Assam Bazáron, ami nem csak hogy Katmandunak, de Nepálnak is a legősibb, legrégebbi piaci tere, és már gyülekeznek az emberek. Láttunk itt női rendőröket is, ilyen hosszú, nagy furkós bottal itt sétáltak végig. Ha jól gondolom, akkor azzal a bottal a rendetlenkedőket szokták fegyelmezni, és akkor itt a téren lesz majd ennek a nevári népcsoportnak, egy nagyon ősi nepáli népcsoportnak a fesztiválja, itt fognak majd táncolni, teljesen át fognak szellemülni,
és ezzel a rossz szellemeket, a rossz energiákat fogják elűzni. Általában március közepén vagy végén szokták megtartani ezt az ősi fesztivált. Ez 2 napon keresztül szokott menni, és egy ilyen virágfesztivál, virágkiállítással zárják le az egészet. Ott álltunk majdnem, hogy a tér közepén, amikor megérkeztek. Fiatal srácok jöttek egyenpólókban. Voltak zöldek, kékek és sárgák. Hangosan verték a cintányérukat, és egy fura feldíszített kocsit toltak magukkal, ami tele volt pakolva étellel és virágfelajánlásokkal. Ebben a kocsiban a saját védelmező istenük szellemét kísérték. A zajjal a gonosz szellemeket és a betegségeket kergették el a házak közül. A felajánlásokkal pedig körbeitatták és körbeetették az istenségeket, hogy szerencsét hozzanak a családnak. Szóval ők így tartották meg a tavaszi nagy takarítást a maguk módján. Én mondtam nektek, hogy bele fogunk még botlani a rituálésokba. Rendeltünk magunknak megint egy autót, most előkészítjük a mobilaksit egy picit, amíg utazunk, feltöltjük a dolgainkat, és mindjárt ideér a kocsi, és megyünk át a következő látványosságunkhoz. Kis autóval megyünk most meg. Tök jó itt a közlekedés. Ez azért jó ez a kis autó, mert kis lyukakon is átférünk, olyan, mint a panamai autónk, a kis Picanto. A város közepén leöltek egy borjút, vagy mi volt ez, a buff. Ott pörzsötték, meg tisztították. Itt a folyó. Fú, de milyen bűz van. Bűz van, mert a szennyvíz is gondolom ide belefolyik. Ezt a mindenit neki. Megérkeztünk a Majom templomhoz, tehát 50 az indiaiaknak, meg a belföldi turistáknak, nekünk pedig 200. Hivatalos neve a templomnak Swayambunát, azaz a majmok temploma. Az egyik legjelentősebb hely itt Katmandúban, több mint 1500 éves, és olyan 360 lépcsőfok vezet fel egészen a templomig. Van egy stúpa, ahol rajta vannak Buddha szemei, ami azt jelenti, hogy Buddha mindent lát, az óra pedig egy egyes, ami a végtelenséget jelképezi. Itt ádászharcok vannak. És az ott a messzi távolban, amit láttok, itt a völgyben, ez mind Katmandu. Hát nagyon szép innen a kilátás, hogyha másért nem, hogyha valakit mondjuk nem érdekel a templom, de a kilátás igen, akkor tényleg jöjjön fel ide, mert hát abban nem fog csalódni. Rengeteg imazászló van ide kitéve, mert ezek azok, mantrák vannak rajtuk, azaz különböző imák, és minden szín mást jelképez. Amikor fúj a szél, az ima kimegy a világba, és minél rongyosabb egy zászló, annál több imát mondtak el, és annál több ima szállt el a világba. A kék az eget, a fehér a levegőt, a piros a tüzet, a zöld a vizet, a sárga pedig a földet jelképezi. A földre egyáltalán nem szabad ezeket dobni, mert az tiszteletlenségnek számít. Felmászunk azon a 360 lépcsőfokon. Nagyon szép ez a rész. Itt vannak a tolvajok. Szép vörös téglából vannak itt a házak megcsinálva. És ide is értünk, oda néz, milyen szép. Gyönyörűek itt a templomot körülvevő épületek is. Ezekkel a szép, faragott ablakokkal. Ezek nekem még mindig annyira lenyűgözőek. Nagyon szépek. És ide nem csak buddhisták járnak, hanem hinduk is. Több mint 1000 évvel ezelőtt Katmandu völgye még egy hatalmas tó volt, és a történet szerint egy szent lótuszvirág jelent meg a víz közepén, ami magától sugározta a fényt,
és egy bölcs ezt meglátva lecsapta a hegyet, hogy a víz lefolyjon, és így jött létre a mai Katmandu. A domb tetején pedig ott maradt az a szent hely, ez, ahol most vagyunk jelenleg. És szó szerint a név azt jelenti, hogy önmagától jött létre. A legenda szerint a majmok is innen származnak, és azt mondják, hogy Manjushri hajából lettek, és ezért számítanak szentnek ezen a helyen. Ezek pedig itt az ivakerekek, aminek a megforgatásával elmondasz igazából egy imát, és ezzel megtisztulsz. Mindig jobb kézzel szabad megforgatni, és az óramutató járásával megegyező irányba. Nézzük meg itt a másik irányba is Katmandu kilátását, hiszen fantasztikus. Szerintem ide sokkal jobban megéri feljönni, mint városon belül arra a 60 méteres kilátóba. The most beautiful colors ever seen, waving with blessings for the earth below, where winds of Kathmandu so softly blow. The eyes of Buddha look through the space, guiding the world with quiet, gentle grace. The brass prayer wheels turn with gentle sound as holy pilgrims walk the sacred ground. Ez Katmandu egyik legszentebb helye, a Pashupatinath templom, ami a hindu vallás egyik legfontosabb központja, és Siva istennek van szentelve. Ide nem csak imádkozni jönnek az emberek, hanem életük egyik legfontosabb pillanatát is itt élik meg, a búcsút. A templom mellett a folyó, a Bagmati partján nyilvánosan égetik el a halottakat, mert a hitük szerint a test csak az átmeneti ruha, a lélek pedig tovább él. Itt vagyunk már a templomnál, és... No, thank you. És be akarnak minket kenni egy ilyen szent porral ide a homlokunkat, mert az azt jelenti, hogy meg vagyunk szentelve, de mi most nem így szeretnénk, hanem majd esetleg ott bent a templom környékén, mert ez szerintem még nem az a hely, ahol ezt meg kell, hogy engedjük nekik. És rendesen leszeretnénk ülni, és szeretnénk, hogyha egy ilyen mantrát elmondanának, és tényleg mindkettőnket így úgymond megszentelnének egy ilyen piros pöttyel a homlokunkon, és elmondanák azt a mantrát, amit elszoktak ilyenkor. A Bagmati folyó partján találkozhatunk a hinduizmus legkülönlegesebb alakjaival, a szadukkal. Ők azok a szent emberek, akik teljesen lemondtak a hétköznapi életről, a családról és minden földi vagyonukról. Sokan közülük az indiai Varanasiból vándorolnak el egészen idáig, Katmanduba, mert a Bagmati partja a halál és az újjászületés szent zónája. A szaduk között azonban hatalmas különbségek vannak, és itt meg kell említenünk a leginkább extrém ágát, az agorikat. Ők a spirituális megvilágosodás érdekében a legnagyobb emberi tabukat döntik meg, hogy legyőzzék a félelmet és az undort, halott égetők mellett élnek, emberi hamuval kenik be a testüket, és rituális kannibalizmus gyakorolnak. Vagyis a folyóból kimentett elhunyt emberek húsából esznek, bizonyítva, hogy számukra a tiszta és tisztátalan között nincs semmi különbség. Az emberi életre azonban sosem törnek. Bár a nyugati világ számára ez teljesen felfoghatatlannak tűnik, ezt a rituálét nemzetközi dokumentumfilmes felvételek, antropológiai kutatások és maguk az aszkéták nyílt vallomásai is egyértelműen bizonyítják. Számukra ez nem étkezés, hanem a legfelsőbb szent rituálé. Katmanduban a szent élet mögött azonban üzlet is zajlik. Amint meglátnak egy turistát, némelyikük azonnal oda megy hozzád, és határozottan pénzt kér a fotóért vagy az áldásért. Hiába mondtak le a modern világról, sokan közülük ma már kifejezetten a turistákból élnek. A valódi vérbeli aszkéták azonban sosem kéregetnek. Ők a kíváncsi szemek elől teljesen elvonultan, békében és magányban élik le az életüket. Most pedig megyünk le a
Bagmati folyónak a partjára, és megnézzük azt, hogy hogyan is folyik ott egy ilyen szertartás. Mindenki, aki ide jön, el tud egy picit mélyülni a saját gondolataiban, és elgondolkozni az életről. Azt vettük észre, hogy itt az utcán nagyon sok tehén van, ott is van egy tehén például, és ők szent állatnak számítanak, őket nem szabad zargatni, meg bántani, nem is eszik meg a húsát, ugye ezáltal, mert a hinduizmusban nem szabad. A hinduizmusban a tehén a szent állat. Szépen el van itt, nézd meg. Hát igen, ezért nem iható amúgy a csapvíz sem, mert ebbe tényleg minden belemosnak. Nézzétek meg, hogy tiszta kemikália a víz. Nem ugye? csak kemikália, hanem ott már látom, hogy ott égetik a halottakat, és a hamut is beleengedik magát. Egyébként, hogyha így arról kell beszélni, hogy mondjuk milyen szag van, semmi extra ilyen füstölő, meg teljesen normális, mint hogyha fa égne. Átmegyünk itt ezen a hídon, és akkor a hídnak a másik feléről fogjuk nektek megmutatni ezt az egész szertartást, mivel ide erre a részre, hát nem illik kamerával oda menni, mondjuk úgy. A víznek a tisztasága szerintem pedig magáért beszél. Nézzétek meg, hogy milyen ügyesen egyensúlyozza azt a hatalmas nagy rekeszt a fején a bácsi. Előbb nem fogta a kezével, hanem csak egyensúlyozta és úgy vitte. Akkor sétáljunk itt végig, és akkor meg tudjuk nektek mutatni, hogy hát nem csak az, hogy itt hogy élnek az emberek, és hogy néz az egész itt ki, hanem azt is, hogy ez az egész folyamat hogy zajlik. Itt ezen az oldalon, ennek utána olvastunk, szabad videózni így messziről, szabad fotót készíteni, senkit nem zavar, viszont a másik oldalon ott nem. Ez nem etikus. Ezeket itt szemben úgy nevezik, hogy halott égető gátak. Égnek a mágiák, ezeken szokták hamvasztani a testeket. Az első mágián van egy test, de ezt a többi mágiát előkészítették szerintem az esti órákra, hogy egy szertartás keretein belül elbúcsúzzanak a szeretteiktől. Ez a Bagmati folyó egy szent folyó, ami végül a Gangesbe folyik, és a hit szerint segíti a lélek felszabadulását. Maga a folyamat az úgy történik, hogy a testet lehozzák, megmossák a folyóban, mágiára teszik, a család meggyújtja, megvárják, amíg teljesen elég. Majd ez a hamu a vízbe kerül, végig úszik egészen a Gangesig, ezzel távozik a lélek. Okay, please. I have two. Please. We can give you some snack. Snack? Please. Snack? Okay, we give you some. Okay, Okay. baby. How many? How many? Come in. Now, How many? How many? How many? Are you living here? Mondtuk nektek, hogy az afrikai útunkat le kellett mondani, vagyis törölték a járatunkat, de viszont egy árvaházba szerettünk volna menni, és készültünk természetesen dolgokkal. Már az út során. Az út során is, hogy viszünk nekik különböző dolgokat, viszont úgy gondoltuk, hogy nem hagyjuk ott majd sehol, hello, hanem odaadjuk a szegényeknek. Are we hello? Hello, chocolate. Namaste. Namaste. Hello, chocolate. You as well? Namaste. No. No. Namaste. No. Aryan! Hogy örül, nézzek, hogy örül. Hát nem ennivaló? Oké. Good? Good? Take care for your care, tooth. okay? Good? No. For home. Home. Okay? Okay. Okay. Ciao. Namaste. Let me see. Can I give me a spoon?
Let me check, okay? Yeah, she got it. If your brother is coming here, he can get My it. brother is here. Vannak itt ám olyan VIP égetőhelyek is, ahol a gazdagabbak, tehetősebbek szoktak a szerettüktől megválni, az pedig itt lesz majd. Közben itt vannak a szent emberek. Most pedig itt folyik a testnek a mosása. Szóval a folyónak ezen a részén történik a testnek az előkészítése. Be van bugyolálva, megmossák a testet, és miután ez a folyamat megvolt, átviszik a mágiára. És most rengetegen összegyűltek ide, és nézik. Csöndben van mindenki. Ezek a folyó partján sorakozó fehér építmények pedig az úgynevezett túpák, vagyis kis szent emlékhelyek, és ezek nem dísznek vannak, hanem mindegyik egy-egy hamvasztási hely fölött áll, és alattuk történik a szertartás. A fehér szín a tisztaságot és az elengedést jelenti. És ezeknek az embereknek még azt is, hogy a halál az nem a vég, hanem egy átmenet. Van egyébként várólista a halálra, mert vannak olyan emberek, akik ide költöznek meghalni. Olyanok, akik idősek vagy betegek, és hisznek abban, hogy ha itt halnak meg, akkor jobb lesz az újjászületés. Vannak olyan helyek a templom körül, ahol az emberek az utolsó napjaikat töltik. A hamvasztás amúgy az pénzbe kerül. Minél több a fa, annál több a szertartás. Ez mindig a családnak az anyagi helyzetétől függ. Ha kevés a fa, akkor nem mindig ég el teljesen, és úgy a maradványok a folyóba kerülnek. Ha megnézzük az embereknek az arcát, akkor nem látszik rajtuk, hogy sírnak. Szerintem ez azért van, mert hát itt teljesen más jelent a gyász. Itt inkább a csend uralkodik, és az elfogadás. Hisznek a reinkarnációban, meg a karmában, hogyha valami jót teszel, akkor jó fog veled történni, és a halálod után is jó lesz. Viszont, hogyha valami rosszat teszel, akkor rossz fog veled történni, és a halálod után is rossz lesz. The fire breathes softly on the river stone. The heavy weight of clay is left alone. A gentle smoke rises to meet the cloud, leaving behind the sorrow and the crowd. The holy water laps against the shore, where every earthly burden binds no more. Go with the river, follow the silver light, out of the shadow into the timeless night. The flame is resting, the heavy clay is free, the drop is returning back into the sea. No pain remains, no bitter tears to weep. Hát egy nagyon különleges szertartásnak voltunk most a részei. Hi, thank you, thank you. Your name? Tomi. Domi. Tomi. Domi, you all family, good luck, mother, father, sister, brother, all no life, good life, very lucky, God bless you. Om Shanti, Om Shanti. You English little bit Hindi. Yeah, mantra. Om very lucky, God bless you. All life, good life, by mother, father, sister, brother, son, daughter, all family, good luck. Long life. Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti. Sukh Shanti, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya, very lucky, God bless you. Om Shanti, Shanti, Shanti. Sarva Shanti, Sukh Shanti. Om Shanti. Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. You, a special blessing you like, okay? But you sleeping, morning and sleeping, first time here looking, yeah? Good blessing you, good luck, all life, good energy, good luck, long life. You from? Hungary. Hero, good luck. Shanti, Om Namah Shanti, Om Shanti, Shanti. Good life, Om Shanti.
Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Om Shanti, Om Shanti, Sarv Shanti, Sukh Shanti. Om Bed, lucky good luck, long life, good luck, good luck. Good blessing, good luck. Okay, good blessing. Namaste. Yeah, good mantra. Namaste. A special mantra, you good luck. Na, szerinted milyen itt? Érzel amúgy valamit olyan, tudod? Füst illatot. Amikor az elején meggyújtották ugye a testet, a mágiát, akkor lehetett érezni egy picit olyan kellemetlen illatot, szagot, és utána csak a sima füst van, tehát ugye, hogy fát pakolnak rá, és ennyi. Viszont nagyon különleges érzés itt lenni, és ezt mondtuk nektek eddig, amióta itt vagyunk, azóta így átjár minket ez az érzés, hogy annyira más kultúra, annyira más, Úristen, annyira más azokhoz képest is, ahol mi eddig jártunk. Azok is voltak nagyon izgalmas élményeink, de ez szerintem eddig a legizgalmasabb és legérdekesebb. És ti mit gondoltok erről? Nektek tetszik ez a videósorozat? Melyik a kedvenc részletek? Írjátok meg ide kommentbe. És egyébként igen, igaza van a Tominak, hogy most ide eljöttünk, és egy olyan, hát ilyen nyugalomérzése kerített minket hatalmába, hogy nem tudnám másképp megfogalmazni, és szerintem ez a legjobb szó rá. Ahogy a nap lenyugszik Katmandú felett, a Bagmati folyó partja hirtelen elképesztő energiákkal telik meg. Kezdetét veszi a Bagmati Árti, egy lenyűgöző éjszakai fényceremónia, ahol a hindu papok hatalmas égő olajlámpásokkal, zenével és transzszerű tánccal ünneplik az életet és Síva istent. De ami ezt a pillanatot teljesen felfoghatatlanná teszi, az a folyó túlpartja. Mert miközben itt az életet ünnepeljük a fényekkel, közvetlenül velünk szemben, alig pár méterre a túlparton, a sötétben csendben ropognak a halott égető mágiák. Az élet és a halál tüzei itt szó szerint egymásba érnek. És amikor az éjszaka közepén a tömeg teljesen elvonul, a parázsló mágiákhoz megérkeznek az igazi agori aszkéták. Ők a halottak hamvai közé ülnek, és az éjszaka sötétjében elvégzik a leginkább eltitkolt rituáléikat. Emberi koponyákból áldoznak a parázsnak, és a tűz mellett meditálnak órákon át, hogy legyőzzék a haláltól való félelmet. És miközben az aszkéták transzban ülnek, a szegény helyi családok és a gyerekek bemennek a vízbe. Zseblámpákkal, szitákkal átkutatják a medret. Halásszák ki a halottak megolvadt aranyékszereit, aranyfogait és rituális emlékeit. The great peace comes, the heavy world grows still, resting beneath the everlasting hill. És ezek a buszok pedig úgy működnek, hogy itt a srácok leugranak a buszról, itt az állomáson mondják, hogy hova megy a busz, és hogyha valaki szeretne menni, akkor mennek, ha nem, akkor megy tovább. A helyiek ilyen kis tuktukokkal is közlekednek, és hogyha nincs rajta hely, akkor ide hátra szoktak felmászni, és akkor így kapaszkodnak. Namaste! Namaste! Orbitális nagy közlekedési káoszba kerültünk bele, de szerintem, ahogy ismerjük itt a nepáli sofőröket, simán megoldják pillanatok alatt. Zöld étterembe szerencsésen, és hát valamilyen, mit kóstolunk? Van itt nekünk egy butter nánunk, ami egy indiai laposkenyér. Igen, indiai itt Nepálban, hiszen a két ország szinte egy és ugyanaz, már pedig azért, mert imádják és rengeteg kultúra keveredik így, és ez egy indiai laposkenyér, vajjal megkenve, ez pedig egy panír butter masala, ez egy ilyen köris étel, amiben ezt a nánt szokták belemártogatni, és jó megszívja magát ezzel a szósszal, ezzel a köris sajtos szósszal. Szóval nagyon el voltam foglalva a sofőrszerzéssel az előbb, megvan a sofőrünk a holnapi útunkra, megyünk a harmadik legnagyobb városába Nepálnak, ugye első Katmandu, ez pedig úgy hívják, hogy Bharatpur. Nem a város érdekel minket,
hanem az a nemzeti park, szóval megvan a kocsi, megvan a sofőr, úgyhogy holnap útra kelünk. Sétálunk visszafele az étteremből, jól lakottan, és ilyenek vannak itt az utcán, itt vicsorog ránk a kecske. Hát nem olyan jó látvány. Pedig már majdnem odaértünk a szállásunkhoz, itt vagyunk amúgy a belvárosban azóta is, mert szegény Merci ide se akart velem jönni, ő a másik oldalon ott maradt. Közben itt a motorosokat a rend éber őrei igazoltatják, illetve ellenőrzik, és nagyon jól is teszik. És mi pedig itt elmegyünk errefele, itt a Kis Szentély mellett, elhaladunk a szállásunk irányába. És hogyha a szimatom nem csal, akkor hideg sör illatát érzem. Szerintem ezzel a megjegyzéssel még a Mercit is megleptem. So, let's try the Pilsner, the small bottle and the unfiltered. Na, jól néz ki. Nekem nagyon tetszik. Nekem is tetszik. Szerintem jó, hogy átjöttünk ebbe a szállodába a másikból. Nézzétek, hogy milyen szép kis kertecske van itt. Azért mondtam a múltkori videóban, hogy olyan, mintha az ember nem is a városban lenne, hanem ez egy kis oázis. A Bagmati folyó éjszakai rituáléi számunkra egy örök emlék marad, de ideje tovább indulni. A következő videóban elindulunk a világ legmagasabb hegyei, a Monteverest irányába. Köszönjük, hogy velünk tartottatok ezen a spirituális utazáson. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, írjatok hozzászólást, az rengeteget segít nekünk, és találkozunk a következő részben. Sziasztok! Over there under the sky, I see a bird flying. How I wish I could send a letter to my sweet rose. I wish I could send a letter to my sweet rose. Fly, bird, if you can take